Bence. Csokrot szeretnél, hogy csináljam le akkor? Nézd csak. Így apa csinál neked csokrot belőle. Nézd csak, meg gyorsan. Mind a fehéret, így, csak lesz benne minden a szín. Milyen szín nincs még benne? Olyat? Várjál. Olyan nincs benne. Rózsaszín. Na, akkor oda teszi apa. Azaz, milyen nincs még benne kicsim? Olyat tegyünk hozzá? Olyan van benne, mert tegyünk hozzá, ha akarod. Tegyünk hozzá, ha szeretnéd. Gyere, drágám. Így. A minden itt mekkora. Jaj! Kiesett apa kezéből. Már nem tudom fogni, olyan sok van. Viszi hozzá a narancsárgát, még olyan sincs benne. Már nem tudom fogni. Nincs az a gond. Nem bírja apa fogni, kiesik a kezéből. És még lila sincs benne. Hát akkor összekötjük valami fagózzával őket, mert nem bírom meg. Nem bírom fogni, nem lényeg apa újja, már itt van gémberedve. Nézd csak meg. Mi lenne összekötnénk őket, ha? Bentus. Úgy elveszed az összeset?